Na, sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban vévezünk. Itt van velem Peti, köszönj a videómba. Itt van, csak bolondnak képzeli magát. Na, 100 feliratkozónál jön egy rohadt durva live. Ezt érdemes megcsinálni, azt összehozni 100 feliratkozót, mert megéri, ma akkor átjön hozzám a Peti, közben köhögök, mert megfáztam, vagy nem tudom mi van velem, de mindegy. Na és akkor lesz egy durva live, amiben a Peti átjön, na, és akkor mindent csinálunk, Stumble-Guys-ozunk, elmegyünk valahova, mert elmegyünk egy játszótérre, hülyét csinálni magunkból, ugye Peti? Ja. Ja, és akkor még eldöntjük még mi lesz, aztán majd ennyi lesz. Na csak most azért nem beszélünk nagyon, mert koncentrálunk. Ja, az úgy én leestem, és visszajöttem. Hát én úgy látom, hogy a lág miatt, hogy leesítél. Na jó. Leestem, és visszaugrott a karakter. Mondjuk azt nem értem, Peti, hogy mi volt az ez mi volt, amikor feldobott így, mi volt ez a, nem szaltó, hanem ilyen szaltószerűség, és ilyen hogy szaltószerűség, és ilyen úgy szaltózott konkrétan, mint valami őrült. Na, aztán meg persze azért 130-as is legyen a pingem. Azért találjon ez is. Hát jó, meg 160-as legyen, vagy 130-asnál nem bírok már beszélni. 130-as legyen persze a pingem, ez nagyon jó. Már annak rohadt örülök. Csak most egy picit nem beszélünk, mert koncentrálunk. Megint egy kussolok. Hát igen, ő már kussol. Na, aztán közben mindjárt meg lesz a 30. Vagy a szál. Az még messze van. Azért az még nem tudom hány évben. Az még 30, hogyha elérjük a 30-ot, az még 70 év. Az pedig nagyon jó. Na, kösz, hogy kitörte. De jó. Baki, mindjárt elszóljuk magunkat itt. Hát nem szóltuk el eddig, csak én szóltam el, mint a rohadt. Baka, a lány miatt azt hiszem, hogy leesek. Meg a Petire is azt hiszem, hogy leesik, mert ma annyira lágolok ma. Úgyhogy azt nem tudom, miért lágolok ennyire, de gyere vissza. Azt kínálmat hoztam magammal. Hát, igen, mondjuk. De én dobtam el a dobókockát, nem figyelem már az emótokat, amit dobok be. Na, 4 akarom mondani, mindjárt csak 3 vév, és meg lesz a 40. És onnan már... Az mi volt? Azt hittem leestél. De az mi volt? Hát de veled is ez történt, nem? De? Na, közben 40 vév meg is van. Easy. Már csak 20-at kell csinálni, és akkor, vagy 27-et, és akkor meg lesz a rekordunk. Közben itt jól nyomjuk. Nos, kacok, szóval... Ja, meg hogyha tetszik a videó, akkor egy lájkot is nyomhattok. Na aztán meg itt már úgy lágolok, mint a fos, de legalább
De legalább a Peti tanul, legalább a Peti már jobban játszik, mint az elmúlt időben, hogy ilyen 30-25 évnél mindig leesett. Vagy hogyha én nem jumbugot kaptam klácsnál, pedig beklácsoltam volna, skacok. Akkor úgy láttam, hogy levetődtél a blokkról. Arra nem lesz az 50. Aha. Ha utána... Ma azt hittem, hallod. Ó, klácsolnak el. Hát, Jó! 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 Beadtam a középklácsot, az mekkora! akkor megcsinálom. Mekkora! Beadtam a középklácsot. Nagyon jó. Nagyon jó. Beadtam a középklácsot, skacok. Ja, visszajön, oké. Okay. Nem kapod. Ja, most szívrohamot kaptunk az előbb. Hát igen, mert szívrohamot kapok, akkor nem tudok válaszolni. Bocs, majd dobok ajándékot. Igen, mert az előbb szívrohamot kaptunk, hogy nekem középről klácsolni kellett. Na, de semmi baj, nincs semmi baj, beklácsoltam. Ó, ne bazd meg. Kösz. Na, 60 vév. Mi? Persze, azért még jumbugot is kapjak, ember. Hát ez amúgy jó videó volt. Ja, ez jó videó volt, csak jumbugot kaptam, mert nem ugrott jól fel. Vagyis szerintem dupla jumbugot kaptam, na mindegy, de... Skacok, ez a videó ennyi volt, hozzunk össze egy 100 feliratkozót. Na, én Dávid voltam, velem tartott Peti, na cső. Nem volt egy rossz videó amúgy.